egészségükbe, és nehogy azt higgyék, hogy bármilyen kontroll van. Semmi. Semmi. A kis légkondicionált autóikba ülnek, a légkondicionált szupermarketekbe járnak, és vedelik ezeket a cukrozott üdítő italokat, és tönkrevágja az egészségüket. Összetettebb dolog ez jóval, a prevenció, és higgyék el, hogy olcsóbb lenne, mint az egészségügyet nem lehet megoldani. Tehát ilyen nincs, hogy az egészségügyet megoldom. Nem tudom megoldani, a betegápolást nem tudom megoldani. Az egészséges emberért tudok tenni. De hogy oldjam meg az egészséget, amikor teszem tönkre generációk életét a helytelen életmóddal és táplálkozással? Hát ezeknek a fiataloknak, ezek már most tönkre vannak menve. Rossz mozgáskoordinációjuk van, túlsúlyuk van, mindenféle fóbiáik vannak, hát öregkorukra mi lesz ezekkel? Értik? De hát ezt nekünk kell megoldani, ezt a társadalomnak kell kezelni valamilyen szinten, de hát mi a fülünk botját nem billegetjük. Hát most azért fog változni valamelyest a helyzet.